Elsősorban annak ajánljuk, aki döntött a kickbox mellett, ő ezt akarja csinálni, és olyan alapokat szeretne megtanulni, amire könnyen tudunk építkezni. Semmilyen előképzettség nem szükséges hozzá, egyetlen egy dolog kell, az pedig a döntés. Igen, te azt akarod csinálni, semmi más. A többit itt mind megtanítjuk. Régen már egy kicsit boxoltam, és ez nem áll távol tőle, itt lábbal is lehet. Öcsém már csinálja egy éve, és ez is egy kicsit rásegített arra, hogy leüljek, mert tetszett, ahogy ő csinálta, láttam, hogy gyakorolt. Én is edzettem vele otthon egy kicsit, és igazából bejött ez az egész, tetszik. Feszültséglevezetésként választottam, a munkai stressz próbálom ezzel így levezetni. Gyerekkoromban kickboxoztam, jiu-jitsuztam, és mert nagyon sok évet kihagytam, ezért nagyon örültem, hogy megtaláltam a Gábort. Edzés jó volt, 3-szor leesett a vérnyomásom, és szerintem ez még így fog tartani egy darabig, de azt hiszem 1 hónap, és akkor így visszaemlékeznek az izmok, úgyhogy már könnyebben fog menni. Ma még nem esett le a vérnyomásom, cserébe nem tudom annyira megemelni a lábam, de nagyon jól érzem magam. Nagyon jól éreztem magam, mindent megmozgatott, minden egyes izomcsoportot. Reggel, amikor fölkeltem, alig bírtam felkelni, minden egyes porcikán fájt, most is. Nagyon kellemes izomláz van, érzem, hogy élek. Érzem minden testrészemet. Az első edzéset meglepően jól bírtam, nekem ez volt a legfurcsább. Utána, hát izomlázam az volt, de szerencsére nem annyira, hogy ne bírtam volna vele együtt élni. A második edzés jó, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz majd a holnapi napom. Nagyon régóta szerettem volna küzdősportolni, elég rossz kondimban voltam, most nem sokára 2 nap múlva 40 éves leszek, és 200-300-400 méter futás is gondot okozott nekem. Most, hogy már járok egy ideje ide a Gáborhoz, ott tartok, hogy 1 órát is tudok már gond nélkül futni, a szigeten, ha arról van szó. Nagyon szimpatikus volt a Gábor, a Google-ön kerestem rá, 13. kerületben kerestem konkrétan, kickboxot, őt találtam meg, nagyon-nagyon örülök, hogy először rögtön rátaláltam, és nem kellett több edzőn keresztül eljutni hozzá, úgyhogy nagyon szerencsés vagyok, nagyon szimpatikus, mint ember, nagyon jó edző, nagyon jó hangulatban telnek az edzések, és nagyon jól érzem magam, és úgy érzem, hogy nála fejlődhetek.